Buongiorno, cari infettati! Jó napot, kedves fertőzöttek! Még nem is rossz. Ha érdekel valakit, már aki nem tud, mert sokan tudnak, egyet szót megtanulhatunk olaszul is. Mit szólnak hozzá? Szőlő mellett, meg sok minden más mellett egyet szót megtanulni nem árt soha. Jó van, térjünk a lényegre. Lassan alakul itt a kis ültetvényem, és beszeretném mutatni mostan a pergolát, a zöld válogatás, zöld meccés. Szerintem ez az igazi meccés, mert ha most nem hagyjuk meg azt, amit kell, akkor télen, de inkább télen, én akkor fogok meccseni, vagy tavasszal, nincsen mit hagyni, akkor mit hagyunk? Nem tudunk ráhagyni semmit, hogyha nem hagyjuk meg most azt, ami kell. Jól van. Akkor kezdjük el, mert már itt a nagy kalamajkába elfelejtettem hozni a zollót. Egy pillanat. Tehát itt vagyunk. Van nekem itt egy kis ilyen ollom, amivel nagyon jól tudok dolgozni, zöld meccés. Ne felejtsük el szépen megtisztítni, lefertőtleníteni. Ja, a két ökör, ezek évekig, hogyha vigyázunk rá, nagyon jó, jól vágnak. Ezek évekig eltartanak. Ha valakit érdekel esetleg ez, meccolló vagy oltószalag, pont a tegnap találtam meg a céget, az szólja. Tehát kezdjük el az igazi meccés szerintem. Ez most lesz 3 éves, az a kis cimusz. Szerintem elég jól fejlődött, már a tavaly volt rajta sok, de kihangsúlyozom, ne legyünk mohók, ez nem fóliás ultra terhelés. Nekem elég pár fűrt, hogy kóstoljuk meg. A legelső dolog, ránézek, és akkor meglátom már a jó kis erős karokat. Jó, elképzelem, hogy lesz nekem a pergolám jövőre. Jó, már látom is, mit kell hagyni, mi jön le. Első dolgom, leszedem a kis gyengébb hajtásokat, a duplákat kivágom, így nagyon jó. De szép egy fürt. Az igen, nem hittem volna cimusz, láttam másnál is, ilyen nagy fürtökre képes, nagyon jó. Látják, pont a fürt fölött van a levél. Hát én ezt, hogyha levágom innen, már elnézést elfértem egy kicsit, csak így jönnek. Ha ezt innen levágom, a forró nap nem leégeti a fürtöt, az nem hiába nőtt oda, mert az ott kell legyen, én levágom, hogy jobban porozzon, de hogy is meghagyom, hogy szépen védje. Ez megvédje az esőtől is, hogyha esik, a szúró naptól, és alatta nagyon szépen be van porozva. Tessék megnézni. Jó. Erről a karról még annyit. Csak a hónajhajtásokat vágom le a fürtig, de még ezt az elsőt nem is vágom le. Ezt is itt csak egy levélre. Innen ki fog jönni a másik. Hadd táplálja nekem a fürt. Itt is levágom egy levélre. Egy kis bajuszokat szépen letakarítom. A hegyihez nem nyúlok. Jó, ez lesz az első. Ez már magától odament. Ő tudja, hogy merre kell menni. Ez lesz. Tehát van az egyoldalú pergola, van a kétoldalú, a háromkaros. Én a négykarost választom, mert nekem ez tetszik. Itt van a másik kis karom.
Ezen nincsen fürt, de nem gond. Majd lesz jövőre. Így. Ez lesz nekem, így, hogyha így lefele veszik, a bal oldal. Van itt egy kis tubettó, úgy hívja. Ez vastagabb, kis kötözőszer. Megfogom, felkötöm ide. Már tavaly használtam, levettem. Újra használni. És így, pláne ahol van fürt, mert ide kéne nekem alá még egy szál drót, de most nem volt idő. Majd teszünk, amikor lesz. Én. Ez az oldal megvan. Vegyük. Másik oldalán. Ez egy kicsit hosszabb. Menjünk arra, már van fürt is, meddig ér le, a fürt alá érjen nagyon. Itt-e? Súlyos lesz akkor. Jobban bírja. Jó kis anya. Már elnézést, nem vagyok itt ünneplő ruhában. Állandóan kell vágni. Azt? Jó. Mivel itten nincsen fürt, ugye? Látják itt az első, a második. Rendes. Hónajhajtást. Eztet meghagyom, attól függ, még az erősebb, az első, második vagy harmadik. Itt van két gyenge, egy, kettő. Tessék. Így hagyom, mert ezt meghagyom, ez lesz a jövőbeli kar, ez jó vastag lesz, és itten tudok hagyni egy kis csapat, három, négy, szemes csapot, ami már másik évben nekem innen jön, és akkor táplálom szépen a kis pergolát, hogy ne nyurguljunk túl fel sem, mert nem kell nagyon fel sem. Ez szerintem az ideális. 1,60 körül lehet. Innen indul szépen. De van ahol magasabb, mert úgy tudtam kihozni, de nekem nagyon jó. Tehát erről, ha megvan a képkart, ez mondom, harmadik éves lesz. Ősszel hagyok. Jó, négy karra alakítom ki, de hagyhatok hát 5-6 hajtást. Többet nem nagyon hagyok egyenlőre, mert nem fontos. Na lássuk még ezen az oldalt, mit csinálunk? Látom, emlékeztetek mindenkit, hogy ez eddig nem volt. Se permetezve, se zöld hajtás, se fekete, se semmi nem volt. Annyi volt, hogy meg volt metsz. Ott van, látszik, mindjárt megmutatom, mekkora gazba volt, de nem számít. Helyre hozzuk. Itt ezeket levágom, ezt az alsót itt meghagyom, mert van rajta egy szép fürt. Ezt itt levágom, kész, szépen, nem még össze. Két hajtás. Jó. Csendre várjuk. Hallónkat. Ezt ide fölkötöm, hogy majd a fűr ne törje le. A végén nem számít, hány fűrt is lesz. Nem kell nagyon sok. Itt tudják az előnyeket. Pergolálni. Egy picit így az elején hozzá lehet kötni, aztán semmi munka nincs vele. Szépen be lehet fújni, alá majd elmondom, mostan rendeltem meg a kis biopermetszeremet, ami meg fog jönni. Egy. És azzal fogom lefújni. Szerintem ez az oldal
Nagyon jó. Eddig. Jól van. Átmegyünk a másik oldalra, addig picit leállítok. Jól van, itt vagyunk a másik oldalon, és ugyanúgy itt is szépen széjjel nézünk, lássuk mi van. Ez nagyon szép, és ez a három, itten bajban vagyok, azt sem tudom mit hagyjak meg. Na jó, mindegy. Egy-kettő, ez biztos marad. Egyszer csináljuk meg ezt. Ezt most ide teszem, mert még itt is hiányzik egy dróg. Hol vannak itt a kis szálak? Nem ismert, hogyha elér, akkor ide húzom ezt, nagyon jó, ezt ide húzom, és akkor oda majd teszek egy másik drótot. Így szépen be tudom mutatni. Még kiállzik itt is pár bele. Látják, milyen magasom van? Kb. Hát mennyi lehet? 2,20 m. Az oszlopok még kint vannak, ott egy 50 centit. Hogyha esetleg akarok valami jéghálót rátenni, vagy rovarhálót, vagy bármilyen hálót, akkor tudja. Na, menjünk tovább. Jó, ez lesz a baloldali. Ezt a kérdete. Jó. Tessék. Itt van a másik két kar. Őbeli. Akkor van már négy, ugye? Mivel itt is van egy nagyon szép fürt. Tessék, nézzük meg. Jó. Ez lesz az öt. Ezt ide kötöm. Szépen. És...
De nekünk kevés elég. Egyenlőre. Lássuk ki. Hogy működik. Egy levél. Még a fűt alatt is van három. Menjünk a másik oldalra. Közepén kivágom. Ezen van egy fűt, sajnos le kell vágjam. Itt is közepét kivágom, ez már feljebb is van, nem kell félnyúrgulni. Itt is van egy fűt, sajnálom, de ez van. Tessék, ezt itt meg, még meghagyom, mert nem lehet tudni, hogy poltik be. És ezt itt még meg fogom hagyni. Ide vezetek.